Miért kell az az egy, pont csak az az egy, de mintha ő is tudná, hogy ő az az egy, ki nem egyre megy, nem könnyű egyszer egy. Van egy jó hobbija, a női kínzás, ez inkább szenvedély, mi más. Jogom van szeretni téged, neked jogod van szeretni mást. Jogod van csalódni, jogod van dalolni a szerelemért. Jogom van szeretni téged, neked jogod van dobni ezért. Fizetni kell az egyetlenért, oké. Nekem minden megérsz. Száz nem számít, mert csak ő számít, de erre ő is számít. Hát nem 12, nem egy tucat ő Mr. Nagy Menő. Van egy jó